Nagyon sok szeretettel köszöntöm iskolánk diákjait, és át is adom a szót Pécsi Tamásnak. Köszönöm szépen, én is mindenkit szeretettel köszöntök. 30 éve kezdtem el a természettel foglalkozni, fiatalként mentünk a mocsárba, fára mászás, sziklára, madaráztam 20 éven át, aztán úgy hozta az élet, hogy gyerekkorom óta érdekeltek a kígyók. A történet tulajdonképpen 117 évvel ezelőtt kezdődött, amikor is Hermann Otto sétálva a Rákosmezőn fogott 2 viperát, és olyan furcsálotta. Ismerte ő a keresztes viperát, de ez valahogy más volt. Annyit előjáróba, hogy ez egy Hungaricum, Európa legveszélyeztetettebb mérges kígyója, Magyarország legveszélyeztetettebb gerincese, és alig 500 példány a hazai állomány. Elmerülhet a kérdés, hogy jutottunk idáig, hiszen nincs rá példa a hazai fajok történetében, hogy 110 év alatt gyakorlatilag a konkrét kipusztulás szélére került volna egy faj. 1912-ben Méhely Lajos írása szerint a rákosi vipera előfordult Budapest környékén, Örkényen, Kecskemét mellett, a kolozsvári szénafüveken, Vas megyében, a Fertő körül és a Hanságon, illetve a Bécsi erdő és a Lajta-közti területen. Ma már azonban csak a Hanság, a Kiskunság és Erdély néhány területén található meg elszórt kisfoltokban. Annak oka, hogy ezt a fajt már csak egy hajszál választja el a teljes kipusztulástól, az emberi tevékenység. Az egyre növekvő területeken zajló intenzív, gépesített mezőgazdaság, a kígyók kereskedelmi célú gyűjtése és a szándékos pusztítás megtette hatását. A populációk mérete lecsökkent, egymástól elszigetelődtek, és ez még sérülékenyebbé tette a fajt. A Rákosi Vipera Védelmi Központ célja a veszélyeztetett élőhelyekről bekerült állatok tartása és az egymástól elszigetelt élőhelyekről származó egyedek párosítása, így elkerülhető a beltenyészet. A szabadtéri terráriumok lehetőséget adnak a rejtőzködő életmódú faj viselkedésének alaposabb megfigyelésére is. A Rákosi Vipera pikkeljeinek és pajzsainak elrendeződése egyedi jellegzetességet mutat. A kutatók ezt használják az egyedek azonosítására. A faj megismerésének története 1892-ben kezdődött, ekkor fogott be 2 keresztes viperának vélt kígyót Hermann Otto kutyasétáltatás közben a Rákoson. Méhely Lajos, a kor kiemelkedő zoológusa ismerte fel, hogy a 2 példány különbözik a keresztes viperától. Tőle kapta az új faj a rákosi vipera, latinul Vipera ursinii rakosiensis nevet. A Méhely által kis arisztokratának nevezett faj alig 120 év alatt el is tűnt volna az élővilágból, ha nem sikerül létrehozni a Rákosi Vipera Védelmi Központot. A 80-as években, talán az utolsó pillanatban Pécsi Tamás, a Magyar Madártani Egyesület munkatársa felfigyelt a populáció csökkenésére, és érezte, hogy tennie kell valamit. 1993. áprilisában összehívta a téma szakértőit, tavasztól pedig megindultak a felmérések. A terepmunka során az egy vipera megtalálására fordított idő évről évre tapasztalt növekedése a helyzet súlyosságát bizonyította. Egyértelművé vált, hogy be kell gyűjteni azokat az egyedeket, amelyekre egyébként a biztos pusztulás várna. Vajon Riprónai József gondolta volna, amikor megfestette Kazlak télen című képét, hogy egyszer majd ennek árából épül fel a Rákosi Vipera védelmében kulcsfontosságú szaporító központ? Pedig így történt. Először 1967-ben jártam Magyarországon, amikor egy madarász konferencián vettem részt. Ezután többször visszatértem, sok madarászt megkedveltem, és Jánosi Dénes professzorral szoros barátságot kötöttem. Ő akkoriban éppen a Magyar Madártani Egyesület alapításán fáradozott. Elég sok élőhelyet megmutatott Magyarországon, amely csodálatos élővilággal rendelkező, gyönyörű ország. A 90-es években Kálai György barátom, a Magyar Madártani Egyesület akkori elnöke, panaszkodott, hogy a privatizáció miatt semmi föld nem marad az állatoknak, és mennyire fontos lenne megmenteni legalább egy kis darab vizes élőhelyet.
de nincs rá pénzük. Erre én azt mondtam, sajnos nekem sincs, viszont van egy kis ripple-rónai gyűjteményem. Főleg kisebb képek, de van köztük egy nagy olajfestmény. Azt nekik adom. Adják el, és vegyék meg a földet. Az árverésen 10 000 fontnak megfelelő forintot kaptak érte. Én személy szerint jobban örültem volna, ha valami madárvédelmi programra költik, de nem kötöttem feltételekhez. Azt mondtam Kálai Gyurinak, azt vegyék, amire a leginkább szükségük van. A Kiskunsági Nemzeti Parknak volt elővásárlási joga a területre, így az Egyesület pénzéből ők vásárolták meg azt. Így aztán 1998-ban a Kiskunsági Nemzeti Park igazgatóság vásárolt egy tanyát Kunpeszér határában. 2004. januárjában elindult a LIFE program 170 millió forintos költséggel. Megkezdődhetett a viperák befogása és tenyésztése. De minek a sok vipera, ha nincs hol élniük? Vissza kell állítani a viperák számára is kedvező eredeti állapotot. Erre a 2 pesszéradacsi vipera élőhelyet elválasztó erdősáv területén került sor. A tájidegen faültetvényeket a 80-as években telepítették, így elszigetelve egymástól a viperákat. A szakemberek összesen 26 hektáron távolították el a fákat, és vetették el a kívánt gyeptípusra jellemző fűmagkeveréket. Remélhetőleg a viperák hamarosan birtokukba veszik ezeket a dombhátakat, már csak azért is, mert pontosan ilyenek azok a területek, ahová ez a kígyófaj télidőben visszahúzódik. A rákosi vipera a telet hibernált állapotban vészeli át, általában rákcsáló járatokban meghúzódva. A tenyészprogram természetközeli körülményeinek biztosítása céljából a szakértők kifejlesztettek egy mesterséges telelő üreget, amely a szabadtéri terráriumokban beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Oké, kicsit. Mehet akkor. Első üreg üres. De vajon a terepen is megállja a helyét? Második is üres. A kutatók erre a kérdésre keresik a választ csőkamera segítségével. Meg egy-két gőte. De kígyó nincs? Nincs. A viperák októberben húzódnak vissza a tél elől, ha van rá lehetőségük pocok vagy ürgevárakba. Telelőhelyeiken csupán 1-2 fokkal fagypont feletti a hőmérséklet. Innen aztán nem is bújnak elő március végéig, vagy az időjárástól függően akár április közepéig. Egy mérges kígyó védelme ellenérzéseket válthat ki az emberekből, éppen ezért fontos a lakosság minél szélesebb körű tájékoztatása. A program elengedhetetlen része a szemléletformálás. A rákosi vipera védelmi programról lehet információkat szerezni. Egészen másképp nézünk rá például, ha tudjuk, hogy a rákosi vipera mérge felnőtt emberre gyakorlatilag veszélytelen. Marása nem jár komolyabb következményekkel, mint egy méhcsípés. Hát sok sikert a rákosi viperáknak. Hát, rájuk fér. Rájuk fér. A fővárosi állat- és növénykertben a mérges ház is épül. Itt lesz majd alkalmunk megfigyelni sok más mérges faj mellett a rákosi viperákat. A találkozásra ugyanis, akármilyen sikeres lesz is a program, természetes élőhelyükön rejtőzködő életmódjuk miatt nem kell számolnunk. Tavasszal a nászidőszakban a hímek jellegzetes táncot járnak, párbajoznak a nőstényekért.
A győztes hím jellegzetes, az emberi orr számára is érzékelhető szaga alapján találja meg jutalmát, a nőstényt. Egy hím több nősténnyel is párosodhat. A központban és környékén tennivalóból sosincs hiány. Legyen szó karbantartásról, javításról, tanösvény-létesítésről, szerencsére a program egyre növekvő önkéntes táborára mindig lehet számítani. Az eredmény pedig önmagáért beszél. A központban lévő viperák száma 2010-re elérte az 500-at. Eljött az idő, hogy visszatelepítsenek közülük néhányat. Ezek még üres csövek, és február végén egy kellően meleg napon a viperákkal együtt a központból kihozzák a kisebb csöveket, amelyeket azután ebbe belenyomnak. És a viperák itt fognak fölébredni, mikor először kijönnek, eleve számukra ez egy természetes, legalábbis a telepen megszokott telelő üreg lesz, és így szoknak hozzá ez a környezethez. A területet marhákkal legeltetik, ami elengedhetetlen a faj élőhelye a változatos struktúrájú gyep fenntartásához. A rákosi vipera szerepel a Natura 2002-es számú mellékletében, ezért az összes előfordulási helye az Európai Unió Natura 2000 hálózatába tartozik. Minden ilyen élőhelyen alá kell vetni a területkezelést a rákosi vipera igényeinek. Lehetséges, hogy újra annyi vipera lesz itt, mint régen? De milyen volt egyáltalán az eredeti populáció? Mi az az állapot, amire törekedni kell? E kérdések megválaszolásához egy másik országban kell körülnéznünk. Olyan területre van szükség, ahol még fennáll a természetes állapot. Ilyen terület pedig Ukrajnában, a Krím-félszigeten található. Él ezen a vidéken egy korábban a rákosi vipera fajcsoportjához sorolt, ma már azonban külön faj, a sztyeppi vipera, tudományos nevén Vipera renardi. Ezen a tájon a kígyók még viszonylag háborítatlan körülmények között élnek, így a kutatók felméréseiből következtetni lehet a hazai természetes állapotokra. A sztyeppi vipera sík és hegyvidéki területeken egyaránt előfordul. Miután az Azov-Szivas Nemzeti Parkban a rövid látogatás alatt 18 viperát is találtak, a kutatók felkeresik a hegyvidéki populációkat is. A Csatirdak hegyen néznek körül. Nem csak a viperákat, de az élővilág egyéb tagjait is megvizsgálják, hogy a későbbiekben párhuzamot vonhassanak a két faj ökológiai helyzete között.
A terepi munkálatok mellett folyamatosan zajlik az adatok elemzése. A viperák egyedi azonosítása nehéz, de nélkülözhetetlen feladat. A vadpopulációk egyedszámának becslése és a jövőben szabadon engedett egyedek sorsának nyomon követése szempontjából is. Az egyedi azonosítása a rákosi viperának lehetséges ugye fotó alapján. Hát a fejtetőt fotózzuk le, az oldalarcokat, ezen kívül a teljes testfotót is készítünk a kígyóról. Ezeknek az egyes irányokból készült fotóknak mindnek egyedi a pikkelyzettsége, tehát ezt külön-külön tudjuk ellenőrizni, gyakorlatilag 100%-osan megbizonyosodhatunk róla, hogy sikerült-e megállapítani, melyik egyeddel van dolgunk. Az azonosítás úgy néz ki, hogy az elkészült képeken a jellemző pikkelyszámokat megszámoljuk. Ezeket a pikkelyszámokat egy táblázatba rendeztem, és ugye ezt a Excel táblát, ugye hierarchikus sorrendben rendezve a pikkelyszámokat, gyakorlatilag a jellemző pikkelyeken végigszaladva az egyes egyedek így megtalálhatóak. Na most ez volt eddig az azonosítás, ugye ezt a folyamatot próbáljuk a szoftverrel automatizálni. A módszer nagyon megbízható, hiszen a mintázat ugyan változhat a viperák élete során, de a pikkelyek száma és formája állandó. A tenyészprogramok esetében persze az egyedi azonosítás mellett a rokonsági kapcsolatok vizsgálatára is szükség van a beltenyészet elkerülése céljából. Amikor elkezdtük a tenyészprogramot, tenyészpárokkal kezdtük el végezni ugye a faj tenyésztését, és ilyen esetben 100%-osan biztosak lehetünk, hogy ki a két szülője egy utódnak, viszont a későbbiekben felmerült, hogy sokkal természetesebb lehet az, ha tenyészcsoportokban állnak párba viperák, esetleg akkor lehetőséget biztosít ez arra, hogy maguk válasszák ki a megfelelő partnert, és az valószínűsíti, hogy maximalizálni tudják így a szaporulatot. És hát az ilyen esetekben azt, hogy az egyes egyedeknek ki az apja, azt csak a genetikai vizsgálatokkal tudjuk kimutatni. Ezek a genetikai vizsgálatok a Magyar Természettudományi Múzeum molekuláris taxonómiai laboratóriumában folynak. A viperáktól begyűjtött vérmintákból tiszta DNS-t vonnak ki, majd a DNS speciális szakaszait megsokszorozzák. A keletkezett minták elemzésével populációkat hasonlítanak össze, illetve megállapítják az egyedek rokonsági kapcsolatait. Az eddigi vizsgálataink alapján többféle kijelentést már tehetünk. Az biztos, hogy genetikailag ez az állomány nem éri el azt a változatosságot, amit egy sokkal nagyobb egyedszámban, nagy kiterjedésű területen élő populációknál, gerinces állatoknál általában kimutathatunk. Ugyanakkor azt is el kell mondani, hogy arról szó sincs, hogy a genetikai állomány olyan mértékben változatlan, ami már nagyon kétségessé teszi a populációnak a sorsát. Viszont azt is tisztán kell látnunk, hogy nem szabad, hogy az egyedeknek a száma további drasztikus csökkenést szenvedjen. A faj tehát átment egy bizonyos fokú palacknyak hatáson, vagyis csökkent a genetikai változatosság az egyedek számának csökkenésével. De vajon lehet tenni valamit? Sikerült kimutatni azt is, hogy a vadon befogott állatok genotípusait, illetve a telepen a mesterséges tenyésztésből származó egyedeknek a genotípusait összehasonlítva, a genetikai variabilitás kismértékben ugyan, de a telepről származó állatoknál nagyobb fokú. Ez arra utal, hogy van remény arra, hogy ez a változatosság megőrződjék, sőt egy kicsit még javítani is lehet az állománynak a genetikai változatosságán. Amit 15 éve elhatároztunk, azt lépésről lépésre sikerül megvalósítani, részben ugye az Európai Uniós, részben a magyar támogatással, és hát nagyon jól haladunk előre. A tenyésztési program sikeres, az élőhely rekonstrukciók is nagyon jól haladnak. Budapesti Állatkertben megépült a mérgesház, ott ezért ez a Vipera program reflektorfénybe került. Jó napot kívánok! Ahogy tetszenek látni, az állatkertben ismét történik valami. Mondhatnám azt is, hogy nagyon mérges vagyok, mert nem jutott mikrofonálvány. A mérgesház megnyitóján vagyunk, de hát ha a méregről és itt erről a mérgesházról beszélünk, azért
engedjék meg, hogy kiemeljem, hogy a világon is nagyon kevés olyan létesítmény van, amelyben a mérgező élőlényeket, a mérges élőlényeket együttesen mutatnák be a nagy közönségnek. Itt nem csak Európa egyik legnagyobb mérges kígyó kiállításával tetszenek majd találkozni, hanem sok minden egyébbel is, ami az élő világban a méreghez kötődik. Itt szemben van ez a kiállítás, amelyik a Rákosi Vipera védelmi programról szól. Sok év munkájának eredményeként 2010. február végére eljött a várva várt idő, amikor a fogságban élő populáció elérte azt a példányszámot, hogy megkezdődjön a visszatelepítés. Azt látjuk Magyarországon, hogy a politika nem nagyon fordult a természetvédelmi problémák felé. Magyarország még mindig a gazdasági felemelkedés lázában ég. Úgy viselkedünk néha, mint a szegény ember, aki az utolsó kanalát is eladja, aztán amikor egy kis leveshez jut, már nincs mivel megennie. Én nagyon nagy megtiszteltetésnek érzem, hogy a köztársasági elnök úr idejön. Hogy ki vannak alakítva ilyen általában 9 négyzetméter. Én örülök annak, hogyha pozitív dolgokról lehet beszélni, mint ez a vipera mentés. Ez nem csak a viperáról magáról szól, tehát nem csak arról, hogy egy kipusztuló félben lévő állatot megmentünk, hanem arról is, hogy egy ilyen akcióval az egész tájhasználat hogyan változik meg, visszaállít egy olyan állapot, ami volt 100 évvel ezelőtt. Bár a programvezetői gondoskodtak kesztyűről, Sólyom László köztársasági elnök puszta kézzel engedi szabadon a viperákat. Így nem, megfogni nem szabad. Tehát ne érezze, hogy megszorítjuk. Őt is megköszönjük oda? Igen, őt is betennénk. Szia, vipera! Az EU-nak a LIFE programja 150-ből választott ki 26-ot, amik nagyon jók, és abból ez még az első 5-ben van. Nincs olyan sok sikerünk, hogy egy ilyet meg kéne propagálni. A Rákosi Vipera védelmi programban új szakasz kezdődött. Rengeteg teendő van még. 11 hazai populációt kell megerősíteni, a szabadon engedett egyedeket nyomon kell követni, és persze növelni, majd meg kell győződni a program sikerességéről. Ez egy viszonylag igénytelen faj. Nem arról van szó, hogy itt valami csodát kell csinálni, hanem ha megteremtjük neki azokat az élőhelyeket, ami akár még 30 éve volt ezeken a területeken, akkor én úgy látom, hogy ez sikeres lehet. Azt, hogy ezek a fogságban nevelkedett viperák hogyan állják meg helyüket a természetben, sok év további munkájának eredményeként tudjuk meg. Egy biztos, a fajvédelméért fáradozó kutatók minden tőlük telhetőt megtesznek, hogy a rákosi vipera ne kerüljön fel az ember által kipusztított fajok hosszú listájára.